No, szevasztok srácok, itt lennénk a legújabb videónkban, amit már egyszer elmondtam, mert megpróbáltam a kormányt tesztelni LTS-be, de nem működik a kormány, de ha már elindítottam az LTS-t, annyira régen csináltunk ilyet. Hú, ez a kamion hang, de szeretem. Gondoltam, csináljunk egy ilyen LTS-es videót, legalább tudunk dumálgatni, és billentyűvel toljuk. Ugye a legutolsó LTS-es videó talán valamikor tavaly volt, még videó is volt a másik csatornán, ahogy egy kormányt teszteltünk. Most billentyűvel toljuk. Istenem, de rég volt. Emlékszem, hogy én ezt az előző csatornán annyira éltem. Az volt a mozi, hogy ti is éltétek. Kitettem azt a videót, és egy nap alatt ilyen 250-300, jó tudom, nem olyan sok, de attól függetlenül 300 ember megnézte egy nap alatt, és bombázták a komment szekciót, hogy mi legyen a következő. Úgyhogy imádtam, csak azt a csatornát feltörték. Mint amúgy az összes csatornámat, amit kedveltem. Nem mintha ezt nem kedvelném, csak ez kicsit olyan elhanyagolt, és amúgy semmi nincsen beállítva. Tehát se index, semmi. Fake. De tudom, hogy melyik az ö betű. Úgyhogy nem modolt, meg te főző. Nincsen modolva, meg semmi, tehát nem magyar mod. Viszont tervezem visszahozni azokat a sorozatokat, hogy autókat nézünk meg az LTS-be, magyar mod, meg majd idővel egy kormányt is szeretnék, mert amúgy most elővettem az LTS-t, most indultunk el, de már most úgy elvezem, tehát ezt a játékot, ezt lehetetlen nem úgy megunni. Ja, és amióta videózok 4 éve, köszönöm, egy romtúr videóm volt, nem baj, hogy engem nem látok. És most érkezni fog a második, mivel elköltöztem otthonról. És ez lesz az első olyan videóm, ami nem én magamnak veszek fel. Ami annyiba fura, ami még nem történt meg, de majd megfog hamarosan, hogy 88-ra megyünk. Hogy nem fogom látni, mi van a képen, hogy jól van-e minden. Bár mondjuk amúgy nálam sincsen soha jó semmi, úgyhogy nagy probléma nem történt, várjatok, be kéne sorolni. Úgyhogy igen. Mostanában a videózással én úgy vagyok, hogy olyan hangulat ingadozásaim vannak, hogy szerintem ember olyan hangulat ingadozásokat még nem látott. Az egyik pillanatban még az van bennem, hogy na, most mindent is egyszerre, és akkor... Ó, gyorshajtás. Jó, oké, jó. És akkor egyszerre vegyünk fel mindent, és lesz annyi videó, mint hogy mi a másikban meg így ülök, hogy... nem csúsz! Nem baj. Minden kezdet nehéz, de... Ha már elindultál, menjél. Ha már átcsúsztam a piroson. Szól, aztán meg jön az, hogy jó, de akkor most mit csináljak? Mit vegyek fel? Mert azért azt tegyük hozzá, hogy és most itt ne azt nézzük, hogy hanyan nézzük meg a videót, mert aki egy kicsit is követ, vagy valami, az tudja, hogy nem érdekelnek a számok annyira. Hogy én ez miatt azt mondjam, hogy nem csinálom, mert ha a számokat nézném, akkor szerintem nem, hogy el se kezdtem volna, már rég nem lenne se zenei csatornám, se, mert ez nem a számokról szól. De egy olyan világba értünk el, hú, ez de boomer, hogy most azért nézzétek meg, mi pörög az interneten, mi megy 150 meg 200 ezeres megtekintéseket, ilyen 24 órás videók, meg botrány videók, meg ilyenek. Nem akarok neveket meg semmit mondani, mert úgy én is azokat nézem, tehát hogy csak hogy én nem ilyen vagyok, tehát én ezt nem tudnám, hogy na érted, tehát én olyan videókat nem tudnék csinálni. Úgyhogy én valahogy most úgy eldöntöttem, de ezt így magamba ilyen 3 perc alatt körülbelül, hogy nem érdekel, én ilyeneket szeretek, ilyeneket csinálok. Csak hát ugye azt tegyük hozzá, hogy szerintem hát nem akarok hülyeséget mondani, 1-2 hónapja biztos nem volt olyan, hogy én egymás után 2 napot itthon voltam. Úgyhogy, de majd ezen is változtatok, de ez már nem, ez már másik téma. Azt mondja, hogy ide hozunk, azt se tudom amúgy mit szállítunk, mert ez az első kis küldi. Ja. Az küldi. Amúgy szerintem megpróbáljunk betolatni. Na, szerinted semmi?
Szerintem se. Amúgy az ETS az egyetlen olyan játék, szinte, amit nem lehet végigjátszani. Mert most hogy játszod végig? Tehát, hogy egy vállalkozást mindig kell. Tehát, hogy... Érted? Na, ezt aztán nagyon jól megcsináltam. Most itt mit csinálok? Várjunk már. Csak konkrétan rá kell tolatni. Én a kamionnak az elejét néztem. Így. Ja, köbö. Hát ott kicsit ferd, de... Ha elfogadja... Nem! Jó, elfogadta. T. Jó. Nézzük meg egy ilyet. Ez ugye 3 óra 51 perc. Ez mi? Ez citrom. Egyek citromot? Miért eszel citromot? Srácok, várjatok. Várjatok, váltunk képet, jó? Ez egy töltőfej. Mi nincs? Hú, jó a minőség, de most... Ne fintorog! Mert... Emlékszem, mikor ebből challenge volt, bazd meg a netem. Amúgy utána édes, esküszöm. Nem mindegy. Ez csak ilyen fuvar közbeni citromevés volt. Nem kérek, köszönöm. Erről Herbie jut eszembe amúgy mindig. Volt nekem egy olyan videóm, amiben összeraktam, hát sok olyan volt, de egyetlen talán ami kint van, egy gépet, 2022-3-ba, nem tudom követni, mert az, hogy 24 van most, az számomra olyan, hogy nem azt, hogy nem akarom elhinni, de az agyam még nem fogta fel azt, hogyha én például egy hivatalos dokumentumra írok dátumot, akkor 2024. Nem mintha olyan gyakran írkálnék alá hivatalos dokumentumokat, de azért mégis ott van az, hogy ha esetleg. Azt mondja, hogy itt megyünk is balra. Most mit csináltam. Mert olyan mi? 2024, na mindegy. Hát azóta az a gép már az sajnos nincsen. Ó, köztesó. Na, most akkor dönts már, köszi. Nincsen. Össze lett rakva egy gép, amiről csináltam egy videót, meg is vannak a nyersanyagok. Viszont, ha esetleg ezt valaki tudja, akkor ezt írja már le. Mikor elkezdem renderelni, akkor ilyen az egész kép, ugye a Sony-ba vágok is, ott ugye jobb felül látod, ilyen négyzetbe, hogy hol is tart a videót. És lila. Mintha beszíneztem volna lilára. Mondom, jó lehet csak a rendernél ilyen. Lementettem, és nem. Úgy lila az egész. Lila színbe pompázik. Amúgy gondoltam én 200 IQ-ba, hogyha lilán rendereli le, akkor beszínezem én lilára az egész képet. Várjátok, itt felmegyünk. És majd mikor rendereli, nem lilára, hanem a normál színére fogja. És amúgy... Guszti, bocs! Bocs, tes! Ez az index, de undorító. És amúgy majdnem úgy is lett, csak rosszul színeztem, és még egy pár árnyalattal arrébb csúszott. És ezzel a komputerrel a render időm nagyon sok. Mert a videókártyán kívül igazából az alaplap, illetve a processzor gyenge nagyon. Ja, jó. Oké, megijedtem. Köztesok. De kedves ma mindenki. Szóval nagyon gyenge, mert ugye a lapom ez egy... Már sok videóban elmondtam amúgy, de egy FM2 A58 plusz BTC talán valahogy így. Ott a doboz csak ki van takarva és nem látom. Processzor meg egy X4 Athlon, ami nagyon régi tudom. De ez így párba volt. Valami 2000 nem mindegy. Amúgy meg inteles vagyok, szóval nem mindegy. Jobban preferálom, de most ebben nem menjünk bele.
Mert igazából ez olyan, mintha azon veszekednek az emberek, hogy Xbox vagy PlayStation. Ez is olyan, hogy AMD-n van, és az Intelt preferálom. Én a PS-t jobban preferálom, viszont na mindegy, én annyira ellentét vagyok, hogy az elképesztő. Ezt az évet videózás szempontjából nagyon meg szeretném nyomni, és ezt elrontottam! De annyira, hogy... Na most valamit is... Várjátok. Tehát nekem ez az egész videózás, ez valami 10 éves koromban kezdődött. Komolyan mondom. De bár jó, azért nem úgy képzeljétek el, hogy ha 10 éves vagyok, most megváltom a világot. De nekem van fent YouTube-on videóm, amit még senkinek nem mutattam így, mert amúgy nem tudom leszedni, hiába jelentgetem. Ott ilyen 10 láttam, 11. Vagy 12. Na mindegy, tárnyi nem. Valahogy így 10-12 között láttam, mindegy. És ott már videóztam. Nagyon cringe. Nagyon-nagyon durván cringe, de videóztam. Tehát nekem ez szinte amióta eszembe úgy tudom, hogy mi van itt, azóta nekem ez van. Tehát, és nem úgy, hogy mert pénz van benne. Tehát higgyétek el, hogy mikor nekem már az volt a fejemben, hogy néztem, akkor Anfield nagyon pörgött, Isti pörgött, Lucky, Good Like, Herbie, ugye? Tehát mikor ezek pörögtek, és én ott ültem, úgy lámpát melyikkel is kell kapcsolni. Hoppá, várjál, ez nem az. Aha, igen. Pörögtek, akkor higgyétek el, hogy én néztem, és azt mondtam, hogy én is akarok ilyet csinálni. Én is a kamera előtt akarok lenni, és pofázni. De hogy nekem fogalmam se volt, hogy amúgy ők ebből keresnek pénzt, de szerintem még akkor, még ők se tudták amúgy, hogy ebből egy olyan bevételi forrás van, vagy lesz, vagy nem tudom, amiből meg lehet élni. Tehát ez nem arról szólt, soha. Semmi nem a pénzről szólt, ami ezzel kapcsolatos. Mert amúgy, ha arról szólna, akkor nyilván nem úgy lennék, mint amit elmondtam a videó elején, hogy jó, én ilyet szeretek csinálni, baszony. Ez a sávtartás, akkor ilyet fogok csinálni. Akkor azt mondanám, nem megyek dolgozni, 2024 van, meg lehet élni trash tartalomból, trash TikTok videókból, és ilyen meg olyan challenge-ekből, akkor erőltessük meg. És higgyétek el, ha az ember meg akarja magát erőltetni, simán összerak már egy olyat, hogy észre se veszitek, hogy amúgy ez most tényleg élvezi, vagy nem élvezi. De nem, mert tehát nyilván, ha az ember a hobbiát csinálja, azt élvezi, az megnyugtatja, azt kikapcsolja így a nap végén, így az sok szar után, hogy és nyugi van. Ha egyszer ebből lesz pénz, az egy plusz dolog. Tehát az egy olyan dolog, hogy a hobbitból élsz, hát ember, ki ne élvezni azt, hogy a hobbiából él. De senkinek nem az elsődleges szempont, ha a hobbit nézzük, hogy már pedig én ebből akarok élni, mert nem. A hobbidat azért csinálod, mert szereted. És ebbe is igenis vannak befektetések amúgy, ez is tök olyan dolog, hogy nyilván most itt nem magamat akarom mondani, mert én, hát jó, ha összeszámoljuk, akkor sok pénz, de tehát ez olyan, hogy nem kifejezetten abba fektettem be, hogy videókat tudjak csinálni, például a gép is játékra van, nem mindig játszok videóba, sőt, ez az év első videója, amit felveszek csak sokan, vagyis a második, de az elsőt azt töröltem, mert nem működött a kormány, de mindegy, tehát basszus, az első. Viszont idején, amit nagyon-nagyon-nagyon fontosnak tartok, hogy befektessek, az egy kamera. Nem kell itt egy Sony A100 millió 56 000 gondolni, aminek 1 millió forint az ára. Nem. Egy ilyen... most márkát meg nevet nem akarok mondani, mert lehet hülyeséget mondok. Úgyhogy, de egy ilyen belépő kamera, tehát ami nem egy telefon, mert és ez olyan, hogy az iPhone is tud 4K-t. Tud, de tehát értitek, miről beszélek. Úgyhogy az elsődleges az ebbe az évben a kamera, gépfejlesztés, illetve egy olyan internetet beszerezni, ami azt hittem a mikrofon, amivel tudok streamelni.
De hát amúgy Twitch-en én nagyon szívesen streamelnék. PUBG-tól kezdve mindent is. Fú, meg RP. Ó, az RP-t jó, de nyomnám neki, bemennék kotyára. Úgyhogy idén vannak tervek, illetve nem voltak nagy fogadalmaim 24-re. De egy igen. Sáváltás. Menjél csak, menjél. Menjél, jó. De egy hát nem is fogadalmam, hát ez most pofátlan mód lesz, de ez besült, mindegy. Próbálom amúgy betartani a kereszt meg ilyenek, de most néha egy kis turpisság belefér. Egy fogadalmam volt. 2024-ben elérjem azt, hogy megveszem életem első saját autóját. Én ezt megfogadtam magamnak, meg amúgy azt is, hogy tényleg, na, már megint, a videókat megtolom ezerrel, de az elsődleges az volt, hogy bárhogy alakul az életem, egy autó 2024-be valamikor összejöjjön. Tehát nem kell itt az BMW-re gondolni. Frankon mondom, én mit is néztem? Egy Astrát néztem ki. Hófehér tipik. Úgyhogy nekem ez volt az, bár amúgy azt mondják, ha elmondod, akkor nem fog sikerülni, de ne így legyen. Úgyhogy erre az évre azért sok jót látok. Csak hát tudjuk, hogy nem mindig úgy alakulnak, de nem. Tehát annyi negatív volt körülöttem az életem során, hogy és egy magadba a tömeg ellen pozitívnak maradni, hát az nem kívánom senkinek. Nagyon durva. Viszont, ha sikerül pozitívnak maradnod, akkor hidd el, hogy szárnyalni fogsz felfele. Csak hát ugye itt le fogunk menni, igen. Itt ugye számításba kell venni azt, hogy ha te pozitív vagy, mindenki más meg negatív, akkor valószínűleg el fognak távolodni tőled, mert nem értesz velük egyet. Na mindegy, nem akarok én itt ilyen bölcs lenni, csak ezt így ilyen megjegyzésként mondtam. Hova megyünk amúgy? Posped. Na, az, ha valaki oda valósi, akkor üdvözlöm. Azt mondja, hogy mennyit kapunk ezért? 1 milliót. Kültéri burkolatot viszünk. Ahhoz képest beltéren van. Ne állj már meg! Ha esetleg valamelyikőtöknek itt a chaten, ha valakinek, azt hittem streambe vagyunk. Van ötlete, hogy milyen játékokat nézzünk meg, vagy mit csináljunk, hogy milyen játékot, akkor azt várom kommentbe már. Azon is nagyon gondolkodom, mert lehet, hogy ez már nem is a fő csatornára megy ki, hogy tényleg külön kéne szednem a gameplayt. Ugye mondtam, hogy nem a számok azok, amik elsősorban mennek a fejem és a szemem előtt lebegnek. Viszont mikor másodjára kezdtem egy gameplay csatornát, pakoltam ki a videókat és nulla megtekintés volt mindegyiken. Tehát érted, akkor már minek pakoljam ki oda. Tehát érted, mi a lényege. Viszont volt olyan gameplay csatornám is, ami tök jó volt, mint említettem. Aztán elkezdtem a fő... Ezt ti is látjátok, amit én látok? Ezt ti is látjátok, amit én látok? Nem. Mindig... Ez a facecam-mel nagyon-nagyon boxba vagyok amúgy, esküszöm. Mindig is abba voltam, vagy valószínűleg mindig abba is leszek. Igen. De aztán elkezdtem a főcsatornára feltöltögetni. De akkor meg azt éreztem, hogy most tegyük be, valaki elkezdte nézni a gameplayt, feliratkozik rám, és erre jön egy valami, vagy egy vlog, vagy valami reakció videó, és akkor így azt mondja, hogy de hát én nem ezért vagyok itt. És lehet, hogy egy gameplay, és lesz 2 vagy 3 nem gameplay videó, és azt mondja, hogy na jó, én ide nem jövök többet, mert ez amúgy nem is gameplay videós, csak egy gameplay tett fel. Ha sem örültek. Nem tudom, ezek a mozgások amúgy mik. Ne kérdezzétek. Vagy pont fordítva. Kiteszek valami videót, és ő az iratkozik fel. Vagy a reakció videó. Tehát a reakció videó az meg megint egy olyan dolog, hogy
hogy azt meg végképp nem a főcsatornára akarom, de most akkor csinálják egy reakciós csatornát, egy gameplay csatornát, meg maradjon a főcsatorna. És ez az, amivel... Fú... Szerintem azóta küzdök. Amióta videózok. Mármint, hogy... Ja, mert... Hát a legelső videóm itt talán ezen a csatornán az egy storytime volt. Aztán streamerkedtem is amúgy. Amit nem tudom, hogy miért nem folytattam, mert akkor volt olyan netem meg konfigom, hogy egy ilyen hát 480-tól kicsit szebb streamet tudtam, ami akkoriban nekem olyan volt, hogy wow, na mindegy. És megnéztem és amúgy van rajta 250 megtekintés, viszont ebből ilyen 60-70 ember volt ott élő adásba. Ugye tiszta lehet nézni a statisztikát. És így... Mi van? Hát ha most indítanék egy streamet, és lenne ott 15 ember, én azt mondanám, hogy embered, egy streamer vagyok. Nem tudom, hülye voltam amúgy nagyon. Annyira nem így csinálnám már, és annyira... Minden másképp csinálnék. Azt mondja, hogy... Nem volt semmi baj. Van 2 SMS-ünk, hogy mi ez. Pénzre van szükség. Mennyit is tudunk felvenni? 29 millió, napi törlesztő 846 000. Nézzünk még meg Fuvart, vagy várjatok. Jó van srácok, hát a következő részben itt fogjuk folytatni. Ahol is még viszünk egy pár fuvart. Aztán majd meglátjuk, hogy a hitel kell nekünk, vagy mennyit fogunk termelni. Ha tetszett, akkor mindenféleképp dobjatok el lájkot, meg ilyenek. Találkozunk a következő részben. Jók legyetek, vigyázzatok magatokra, és sziasztok!